Romans 1. A római levél első fejezetében. Romans 1. Tehát első fejezet. Last week we looked at the introduction. Múlt héten megnéztük a bevezetőt. Paul not only greets the Roman Christians, nem csak, hogy üdvözölte a római keresztényeket but he Pál, shares with them the very heart and the very purpose of this letter. hanem el is mondja nekik ennek a levélnek az igazi üzenetét, a célját. In verse 5, Paul clarifies what he sees is his and our purpose. És az 5. versben írja le konkrétan, hogy mit lát, mi a levél célja. Through him we have received grace and apostleship for obedience to the faith among all nations for his name. Általa kegyelmet és apostolságot kaptunk, hogy az ő nevében való hit engedelmességre juttassunk el minden népet. In Christ we have been called to be partakers of his amazing grace. Akik között ti is Jézus Krisztus elhívottai vagytok. And also we have been called to, as he says there in verse 5, and that is to make him known among nations. És ugye erről is szó van az 5. versben, hogy fontos, hogy minden nemzetnek hírül vigyük ezt. And we're going to be looking at verses 8 through 15 today. Most a 8. és a 15. verseket fogjuk megnézni The a mai overarching theme here is faith. Az átívelő motívum, ami megjelenik ezekben a versekben, az a hit. And its place in our lives as we are centered in the gospel. Illetve az életünkben elfoglalt helyéről lesz szó, hogy ahogy az életünk központjában az evangélium áll. What was it that was transforming lives across the Roman Empire? Mi volt az a valami, ami megváltoztatta az életeket a római birodalomban What was it that szerteszét? changed Paul's life? Mi volt az, ami Pál életét is megváltoztatta? It was the gospel. Maga az evangélium. Paul was going in one direction and God dramatically changed that. Pál egy bizonyos irányba tartott, de Isten ezt drámai módon megváltoztatta, ezt az irányt. With the message of the gospel. Az evangélium üzenetével. Paul had put his faith in Jesus. Pál Jézusba vetette a And his hitét, life was completely az changed. élete pedig teljesen megváltozott. And now he is going about the Roman Empire making the truth of God known to others. Most pedig azt tervezi, hogy bejárja a római birodalmat, és mindenkivel megismerteti Isten igazságát. The truth that God had become a man and had died for our sins. Azt az igazságot, hogy Isten emberré lett, és meghalt a bűneinkért. The truth that we could be forgiven in Jesus. Azt az igazságot, hogy Jézusban megbocsátást kapunk. This was the message of Paul. Ez volt Pál üzenete. And there was absolutely no distinction for Paul between what God had done in his life and what God was now doing through his life. És Pál egyáltalán nem tett különbséget aközött, amit Isten a saját életében elvégzett, illetve amit az életén keresztül elvégez. And I believe this is a problem that we're all facing. És szerintem mindannyian szembenézünk ezzel a nehézséggel. It's this thinking that we can separate between the work of God in us and the work of God for us and through us. Amikor külön akarjuk választani azt a munkát, amelyet Isten bennünk végez el, illetve amelyet rajtunk keresztül velünk tud elvégezni. For too many of us, we can turn our faith on and off like a light switch. Túl gyakran meg tudjuk azt tenni, hogy mint egy villanykapcsolót föl és lekapcsolgatjuk a hitünket. Right? Friday night is mine. Jó, akkor a péntek este az enyém. Sunday morning is God's. A vasárnap reggelt Istennek And adom. Monday is just demonic. Hát a hétfő az már egyenesen démoni. However you look at it, it's just demonic, Hát attól right? függ, honnan nézed, az már. But for Paul and for God, there's no distinction De Pál és Isten szemében nincs között különbség. between what God has done in us and what God is doing through us. Hogy Isten mit végez el bennünk és rajtunk keresztül. And the fact that there is a distinction reveals a problem És az a tény, in hogy many of us. különbségtétel létezik, ez sokunkban egy nagyobb problémára világít rá. What we say we believe is not impacting how we live. Ami az, hogy amiről állítjuk, hogy hisszük, még sincs hatással az életünkre. That is not faith. Ez nem a hit. It's something, but it is not faith. Valami ugyan, de nem hit. Let me just give you a little bit of history here. Hadd adjunk egy kis történelem órát You all know gyorsan. this, though. You already have heard this. Bár úgyis hallottátok már But let me tell you mindannyian. about this. In 1903, Ugye 1903-ban 17 men came together to form a political party. 17 ember összeállt és egy politikai pártot alapított. By 1917, there were 40,000 members. 1917-re már 40 000 tagja volt ennek a In that pártnak. year, they would overthrow the Tsar of Russia. És így együttesen képesek voltak a római, vagy az orosz cárt orosz, így van. megdönteni. They would
take over almost half of the world. Ők egyébként majdnem a világ With their felét ideology. az ideológiájukkal elfoglalták, hódították. Communism. Ez volt a kommunizmus. 17 men. 17 emberrel indult. Because, listen, they had no plan B. Azért, mert figyeljetek ide, nem volt B verzió. They said, that's a part of the charter, there is no plan B. Ugye? This is it. Ezzel indultak ezzel az elképzeléssel, hogy nem lesz B-terv. And they conquered so much of the world. És a világ nagy részét meghódították. We see the same thing in many ways, though not to the extent, but we see it in a very wicked, barbaric form with this group in Syria and Iraq, ISIS. Ugye láthatjuk most is, ha bár nem ilyen mértékben, de jelenleg is tombol ez a barbár kegyetlenség ott Szíriában, ugye az iszlám állam által. No plan B. Nekik sincsen B-tervük. We will die for plan A. Ők meghalnak az A-tervért. And you think about people that would do that for something as wicked and as barbaric. És ha belegondoltok, hogy az emberek képesek valami ilyesmit véghez vinni egy gonosz és barbár, elvetemült dologért. But one thing we cannot argue is there's a commitment there. De egy dolog kétségtelen, Sajnos. hogy ők nagyon odaszántak. Do we really believe what we say we believe? Mi tényleg elhisszük azt, really? amiről azt állítjuk, hogy hisszük. Do we really believe what we say we believe? De most komolyan tényleg hisszük azt, amiről beszélünk. Do we really believe sin is the greatest threat to humanity today? Tényleg hisszük azt, hogy a bűn az emberiség legnagyobb ellenfele ma? Do we really believe that death, the devil, and hell are the greatest enemies? Hisszük ténylegesen, hogy a pokol, a halál és a bűn a legnagyobb ellenség? Do we really believe that Jesus' sacrifice is enough? Tényleg hiszük azt, hogy mindenre elégséges Jézus áldozata? Do we really believe this life is temporary and that heaven is awaiting? Tényleg hiszük azt, hogy ez a föld ideiglenes és a menny vár ránk? Do we really believe that this is our time to make him known to others? Tényleg hiszük azt, hogy itt és most van lehetőségünk arra, hogy másoknak őt megmutassuk? Do we really believe this, or do we say that we believe this? Tényleg hiszük ezeket, vagy csak mondjuk, hogy hiszük? The two are not the same, A kettő nem ugyanaz. sadly. Sajnos. I can believe truths of the Bible, but let them have little to no impact upon me. Lehetséges az, hogy valami igazságot elhiszek a Bibliából, azonban nem hagyom, hogy hatással legyen az életemre. Paul believed we have received grace and apostleship. We've talked about that. Ezt írja, hitte, hogy apostolságot kaptunk és kegyelmet. That is, there is with God no plan B. Ez azt jelenti, hogy Istennel sincsen B-terv. What he is doing is it. This is it. Amit tesz, arról szól a dolog. The gospel is what God is using to reach the world. Mert Isten az evangéliumot használja arra, hogy elérje a világot. And so I want to talk with us today about what it looks like to be centered in the gospel, to be anchored in the gospel. Ezért arról szeretnék ma beszélni, hogy mit jelent az, amikor az evangéliumban gyökerezik meg az életünk. Let me talk about that for a second. Pillanatra hadd beszéljünk At Margit-sziget, there's a great park. There's a lot of great parks there. Ugye fantasztikus parkok vannak a Margit-szigeten, tudjuk. And our favorite, the kids' favorite little ride in there is the one where you sit on it and then you spin them. Az a kedvenc a gyerekeimnek, amikor van az a valami, amit úgy rá kell ülni az a játszótéren, és akkor ilyen ráülsz, és akkor tekered, és közben forog az egész. And then you just spin the kids. És akkor te magad tudod őket így úgymond forgatni, tekerni. As a parent, it's a wonderful thing to do to your children. Ez fantasztikus, hogy ezt csinálhatod a gyerekeiddel. And I love, and so, I'll put Hannah on there, and she just grips it as tight as she can, És akkor a kicsi lányom Hanna szorosan átkarolja a kapaszkodót. And then I'll start spinning it, És elkezdem őt forgatni. And then she'll say no, but no means yes. És akkor kiáltja, hogy ne. Persze az azt jelenti nála, hogy de, még. And then there's a word, when there's a no that really means no. De aztán eljön az a nem, ami már tényleg azt jelenti, hogy többet ne. But most of the time it means yes, more, De legtöbb esetben végig and I get her spinning, and I have no mercy, none. És aztán persze pörgetem őket kegyetlenül. And the harder she's holding on, she's holding, but she starts pulling back further and further and aztán further. kapaszkodik, de ugye az erő miatt folyamatosan kifelé, hátrafelé dől. And then eventually just flies off. Truly. Aztán kiröpül a hintából. And that's the fun part. És ez a legjobb része. And then what I do is I step back and I say, okay, walk to me.
És aztán az a legjobb, amikor mögé állok, és azt mondom, gyere ide hozzám. Just like, you know. And the funny part is 8 kids will line up behind her. És akkor ott szédülögve egyszer csak eldől, de a legviccesebb az, hogy még 8 gyerek várakozik ugyanerre az élményre. I don't even know who they are. Get on, I'll spin you and throw you. Azt tudom, kicsodák, gyertek, titeket is majd jól megpörgetlek. And I mean, that's the fun part, you know. Ez a legjobb része. Let me relate that to you and I. De akkor hogy jön ez ide? Hogy kapcsolódik hozzánk? God wants you and I centered in the gospel. Isten szeretné, hogy a mi életünk középpontjában az evangélium álljon. And what often happens to us legtöbbször az történik velünk, is that we begin to loosen the grip, we move away a bit from the core, and we end up on the fringe elements. Hogy előbb-utóbb meglazítjuk a gyeplőt, úgymond eltávolodunk a középponttól, már nem annyira szorosan kapaszkodunk, és kikerülünk a szélére. We're no longer centered in the gospel. Most már nem az evangélium a központ, nem közvetlen körülötte pörgünk. But God desires, it is His will that we be centered in the truths of the gospel. Isten vágya, akarata azonban az, hogy közvetlenül az evangélium közelében élünk. So let's look at what a gospel-centered life looks like. Nézzük is akkor meg, hogy milyen az az élet, amelynek a középpontjában az evangélium áll. Verse 8. 8. vers. First I thank my God through Jesus Christ for you all, that your faith is spoken of throughout the whole world. Mindenek előtt hálát adok az én Istenemnek, Jézus Krisztus által mindnyájatokért, hogy hiteteknek az egész világon híre van. A gospel-centered Christian is a thankful one. Az a keresztény, akinek az evangélium áll az élete középpontjában, hálás. And Paul makes it clear here that his priority is gratitude for the work of God in their lives. És Pál egyértelművé teszi azt, hogy neki ez a prioritás, hogy Isten munkája legyen az elsődleges. Paul makes it very clear here that what he was so thankful for in them was not that they had good preaching or great worship or great programs or a nice building, but it was their faith in Jesus. Egyértelműen kijelenti azt, hogy ő nem azért hálás ezekért az emberekért, mert nagyszerű a tanítás a gyülekezetükben, vagy a dicsőítés, vagy nagyon jó programjaik vannak, hanem azért, mert az evangélium áll a középpontban. And not just that they believed, but listen, that their faith is known, he says. Hanem, hogy hittek, és nem csak az, hogy hittek, hanem az ő hitüket megismerte a környezetük. Their faith was spoken of. Beszéltek az ő hitükről mások. Paul's gratitude wasn't just simply that they had received from God, but that they were living it out. Nem csak azért volt hálás Pál, mert hogy ők kaptak Istentől, hanem hogy ezt a kapott ajándékot meg is élték. He was grateful that in the very midst of the capital of the Roman Empire there were Christians living out their faith. Azért volt hálás, hogy ott a római birodalom kellős közepén voltak keresztények, akik megélték a hitüket. You know, it's you could look at this and Rome was a pretty wicked place. Ugye, ha meggondoljuk, akkor Róma egy eléggé gonosz hely volt. And it's interesting, I have the chance to talk to Christians and ministers from kind of all over. Volt már lehetőségem arra, hogy a világ különböző pontjairól beszélgessek misszionáriusokkal. Everybody believes their place is the hardest place. És mindenki úgy képzeli, hogy ahol ő szolgál, az a legnehezebb hely. It's the most wicked place in the world. Az a világon a leggonoszabb környék. The problem with that is there can only be one, technically. De az a probléma ezzel, hogy ha belegondolunk, akkor csak egyetlen leggonoszabb hely lehet a világon. I'm in the worst place in the world, really, because the guy I just talked to said that too. Hogyha azt állítod, hogy én szolgálok a leggonoszabb helyen a világon, akkor azt mondod, tényleg? Hát az másik is ezt mondta. It's easy for you and I to have this sense of like, it's so dark here, and that's why nothing is happening. Könnyű ezt gondolnunk, hogy akkora itt a sötétség, és ezért nem történik semmi. But what Paul is so thankful for was that in the midst of a dark place, there were people who were living in the light. De Pál ezért adott hálát, hogy ennek a sötét helynek a közepén voltak emberek, akik a világosságban éltek. And he was grateful. És ezért hálás volt. They were not thousands, they were not hundreds. Nem ezrekről vagy százakról beszélünk. Probably just dozens, if that. Lehet, hogy csak pár tucat emberről, ha egyáltalán. But he was so grateful because listen, they weren't just putting up a flag somewhere, but they were living what they said they believed. Annyira örült Pál, mert nem csak kitűzték az zászlajukat ezek az emberek, hanem meg is élték azt, amit hittek. They were spoken of, and I mean, the Hungarian says it much better, but another way of translating is they were advertisements
of Jesus. Beszéltek mások az ő hitükről, és úgy is fogalmazhatnánk más szóval ezt, hogy reklámozták úgymond a hitüket. You know, they were billboards in a sense, you could say. Élő plakátok voltak, így is mondhatnánk. They didn't just hide their faith. Nem titkolták a hitüket. They understood when they received the gospel that if it was for them, it was for everyone. Megértették, hogy ha egyszer ők elfogadták az evangéliumot, és az ő részükre vonatkozott, akkor mindenkié az evangélium. The gospel had taken root in their lives and it was now bearing fruit. Az evangélium gyökeret vert az életükben, és most hozta a gyümölcsöket. Keep in mind that many of these same people who Paul is writing to with gratitude would not that long afterwards be offered to the Colosseum, be offered to the lions. They would be killed. És abba is gondoljatok bele, hogy azoknak az embereknek, akiknek Pál ezt a levelet írta, azok közül jó párakat nem is sokkal később a Kolosseumban az oroszlánok elé vetettek. And so maybe you feel like, oh, well, where I am, the environment that I'm in, it's just so dark and that's why, you know, there's not a lot happening. Úgyhogy ha arra gondolsz, hogy mennyire sötét, kegyetlen helyen munkálkodsz, vagy szolgálsz, és ezért nem történik itt semmi. Right, my school is the darkest school in the world. Például, hogy az én iskolám a legsötétebb iskola a világon. You know, if I were at another school, then, you know, great things would be happening. Más iskolában dolgozhatnék, akkor ott hatalmas dolgok történnének. If, you know, my workplace is the worst place. Vagy azt gondolod, hogy a te munkahelyed a legszörnyűbb. And if I were somewhere else. Ha máshol dolgozhatnál. But think of it like this, in that dark environment that God has placed you, you will stand out if you walk in the light. De arra gondolj, hogy abban a sötét környezetben, ahova Isten helyezett téged, hogyha te a világosságban jársz, akkor ki fogsz tűnni. And for the fact that they were living their faith, Paul was grateful. És Pál ezért volt hálás, hogy ők megélték a hitüket. A gospel-centered Christian is thankful. Az a keresztény, akinek az evangélium áll az élete középpontjában, hálás. Giving thanks, Paul would say in another letter, always. Pál egy másik levélben azt is írja, hogy folyamatosan hálát ad. You might get the sense from Paul that he was just a really happy-go-lucky, carefree kind of a guy. De azt a képet is kaphatjuk ezáltal Pálról, hogy egy ilyen nagyon kis boldog, vidám, kis aranyos kis emberke volt. Yeah, exactly. You know, everything's good, it's great, thank you. Ilyen kis mindig happy, folyamatosan csak Mindig mosolygós, happy, hogy jaj, minden jó, rendben Because, van. you know, we think of people that are always thankful as shallow. Mert azokra az emberekre, akikről úgy gondoljuk, hogy mindig boldogok vagy vidámak, sekélyesnek képzeljük őket. And that's an unfair judgment. És ez igazságtalan ítélet. Paul said giving thanks always. Mert Pál is ezt írja, hogy mindig hálát adjatok. Listen, the tighter we will hold on to the core, Gondoljatok the gospel, arra, hogy amiben szorosan kapaszkodunk, az maga az evangélium legyen. there will be gratitude in us. És akkor, ha ez így van, akkor ott lesz bennünk a hála. Verses 9 and 10. 9-es és 10-es versek. For God is my witness, whom I serve with my spirit in the gospel of his Son, that without ceasing I make mention of you always in my prayers. Mert tanúm az Isten, akinek lelkem szerint szolgálok, az ő fiának evangéliumával, hogy szüntelen megemlékeznem rólatok. Making request if by some means now at last I might find a way in the will of God to come to you. Imádságaimban mindenkor könyörgök, bárcsak egyszer már sikerülne eljutnom hozzátok Isten akaratából. A gospel-centered Christian prays. Az a keresztény, akinek az élete középpontjában az evangélium áll, imádkozik. Now, just like many languages today, the Greek worked in such a way that if you wanted emphasis, you would place it at the beginning of a sentence. Csak úgy, mint ma is nagyon sok nyelv, a görög is úgy működik, hogyha valamit hangsúlyozni szeretnél, akkor azt a dolgot a mondat elejére helyezed. So, God is my witness. Tehát Isten az én tanúm. I'm telling you the truth here, guys. Az igazságot mondom nektek most. I am without ceasing praying for you. Szüntelenül imádkozom értetek. Now, whenever we read, you know, without ceasing, we think of it as an exaggeration, like a poetic exaggeration. Amikor ezt halljuk, hogy szüntelenül imádkozom, akkor mindig azt képzeljük, hogy hát ez egy költői kifejezés, túlzás azért. Like if I said to you, I'm praying for you. You would say, hopefully you would say thanks. Amikor azt mondom neked, hogy imádkozom érted, akkor hát remélhetőleg azt mondod erre, hogy köszönöm. But if I said to you, I am without ceasing praying for you. De ha azt mondanám neked, hogy szüntelenül imádkozni fogok érted, You probably wouldn't assume that means
that at every single second I'm praying. Akkor valószínűleg nem azt Because by saying that I feltételeznéd, wasn't praying. I mean, I was talking to you. hogy megállás nélkül minden másodpercben érted fogok imádkozni, But hiszen ezt mondtam, you would see that as a way of me saying like it's always on my mind. hanem úgy fogod értelmezni, ahogy értem én is, hogy folyamatosan ott leszel a gondolataimban. And for Paul, literally what he says here, when he's saying without ceasing, what he's saying is very little time goes between one prayer to the next for you. És ezáltal, amikor Pál azt mondja, hogy szüntelenül imádkozom, azt érti, hogy az imádságaik között nagyon rövid idő telik el. To be, I mean, he's in a place of prayer always. Mindig ott van az imádság helyén. God's people were regularly on his hearts. És Isten népe folyamatosan ott volt az ő szívén. Paul was concerned that Christians would grow in the gospel. Pál azt szerette volna, hogy a keresztények növekednek az evangéliumban. He was limited by time, he was limited by distance, but he was not limited in prayer. Ugye korlátolva volt időben, térben, de imádságban nem. And I've said this before, but it bears repeating. Mondtam ezt már korábban is, de hát ismétlés a tudás anyja. Prayer should not be seen as like a spiritual discipline for a really good Christian. Az imádságra nem úgy kell tekintenünk, mint a jó keresztény lelki életének a része. Prayer needs to be seen the way it really is. Hanem úgy kell rátekintenünk, ami az valójában. It's the only thing we can do. Hogy ez az egyetlen dolog, amit tényleg tennünk kell. We need to get prayer outside of the realm of that's what the super spiritual say, oh, I'm praying for you. Ki kell lépnünk ebből a hamis elgondolásból, hogy az imádság az valami nagyon lelki, természetfeletti dolog. I'm a Christian, but I'm not like a person that's like praying and all that kind of stuff. Jó, keresztény vagyok, de nem az a fajta, aki egyfolytában imádkozik. Prayer is not a way to earn points with God. Az imádságot nem arra használjuk, hogy jó pontokat szerezzünk Istennél. Prayer reveals the true heart of a gospel-centered Christian. That is, they're desperate. Az imádság inkább kifejezi annak a kereszténynek a szíve állapotát, akinek az életében az evangélium áll, és ez pedig a kétségbeesés. We don't pray because it's the right thing to do. Nem azért imádkozunk, mert ez a helyes dolog. It's the only thing to do. Hanem ez az egyetlen dolog. Paul understood this. És ezt Pál megértette. And the further we find ourselves on the fringes of the gospel, we will miss what prayer really is. És ha az evangélium körhintájának minél inkább a szélére keveredünk, akkor eltévesztjük szem elől, hogy miről szól az imádság. It's a lifeline to the heart of God. Mert gyakorlatilag ez a mentőöv Isten szívéhez. It's not something we do huddled in a room on a Friday night or a Tuesday night or a Monday morning or whenever you pray. Nem az imádság, hogy páran összekuporodunk egy pízi szobában, péntek este, hétfő reggel, vasárnap, teljesen mindegy mikor. But prayer is we commune and we hear from God through prayer because we are desperate people because that's what the gospel reveals about us. Hanem az, hogy Istenhez csatlakozunk ezáltal, kétségbe esve szeretnénk őt hallani. The gospel reveals that we cannot do anything to please God apart from him. Az evangélium rámutat arra, hogy nála nélkül semmit sem tehetünk azért, hogy kedvesek legyünk Istennek. We were hopeless. Reményvesztettek We voltunk. are helpless. És teljesen azok vagyunk most is. When we remember that, when we remember the gospel, we can once again remember the essence of what prayer really needs to be in the heart of a Christian. És nem reményvesztettek, hanem tehetetlenek vagyunk most, és hogyha megértjük, mit jelent az evangélium, akkor meglátjuk, hogy ez mit jelent az életünkben. So when we see someone in need of prayer, we don't see it as a kind thing to do. We see it as the only thing that we could do. Tehát ha valakiről látjuk, hogy szükségben van, akkor nem az imádság nem az, hogy kedves dolgot teszünk érte, hogy imádkozunk, hanem ez az egyetlen és legfontosabb, amit tehetünk. Verse 11. 11. vers. For I long to see you that I may impart to you some spiritual gifts that you may be established. Mert szeretnélek látni benneteket, hogy valami lelki ajándékot adjak nektek, hogy megerősödjetek. That is, that I may be encouraged together with you by the mutual faith both of you and me. Azaz, hogy egymás hite által, a tiétek meg az enyém által kölcsönösen erősítsük egymást. Now I don't want you to be unaware, brethren, that I often planned to come to you, but was hindered until now, that I might have some fruit among you also, just as among other Gentiles. Nem akarom, hogy ne tudjátok, testvéreim, hogy sokszor feltettem magamban, hogy elmegyek hozzátok, de mindez idáig megakadályoztattam, hogy köztetek is, épp úgy, mint a többi pogányok között, nyerjek valami lelki gyümölcsöt. A gospel-centered life is others
focused. Az az élet, amelynek a középpontjában az evangélium áll, ő másokra koncentrál. Paul writes, I long to see you. Pál erről ír, hogy mennyire vágyódik, hogy He lássa was őket. others focused. Másokra koncentrált. We've talked about this pretty extensively on our Wednesday series in Jonah. Most a vasárnapi igetanulmányozásunk során a Jónás levele kapcsán, könyve kapcsán nagyon sokat beszéltünk erről. And so on Wednesday night we talked about how Jonah and God are in conflict because of their heart for the nations. Ugye arról beszéltünk, hogy Jónás és Isten igazából összecsapott egymással, konfliktusba került, mert mindegyiknek más elképzelése van a népekről. Jonah does not like Ninevites. Ugye a Jónás nem szerette a niniveieket. God does. Isten viszont igen. And this creates real drama for the book of Jonah. Ez pedig az igazi dráma lényege ott a Jónás könyvében. God loves Ninevites, Jonah does not. Hogy Isten igenis szereti a niniveieket, Jónás Jonah viszont has a nem. very small view of the world and of the heart of God. Jónás nagyon szűken látja Isten népét, és nem Isten szemével nézi őket. And God's is bigger. Isten sokkal nagyobb képet lát egyszerre. God so loved the world. Hiszen Isten úgy szerette a világot. The gospel is others focused. Az evangélium másokra figyel. And when I am centered in the gospel, Amikor pedig az evangélium az életem középpontjában áll, when I am realizing how loved I am because of Jesus, amikor ráébredek arra, hogy Jézus miatt mennyire szeretve vagyok, that I am forgiven, hogy megbocsátottak, that I am free, hogy szabad vagyok, like really free, not just like a word free, but truly free. úgy értem, teljesen szabad vagyok, nem csak picinkét, hanem teljes mértékben. When I realize that the God of the universe not only thinks, but cares about me. Amikor rádöbbenek arra, hogy a világegyetem teremtője nem csak, hogy gondol rám, hanem törődik velem. And if I ever doubt that, I can look at the cross. És ha elfelől bármikor is kételkednék, csak rá kell néznem a keresztre. When these truths penetrate into my life, Amikor ezek az igazságok átjárják az életemet, then I no longer have to fight and claw for my own identity. akkor többet nem kell már küzdenem a saját önazonosságomért. I no longer have to prove myself Nem kell többé magamat bizonygatnom, because I am loved. mert szeretve vagyok. And no matter what else happens, I'm loved. Nem számít, bármi történjék is, hiszen szeretve vagyok. I don't have to defend myself. I don't have to work for myself. Nem kell megvédenem magam, nem kell ügyködnöm magamért. I no longer have to make me my priority. Nem kell, hogy többé én legyek az elsődleges szempont. Because, number one, I was doing a poor job of it. Mert elsősorban nem is menne, tehát elég béna And lennék number benne. two, the God who has made everything is doing a much better job. Másodszorban pedig az az Isten, aki mindent teremtett, sokkal jobb munkát végezne etéren. So I am now free to be others focused. Úgyhogy szabad vagyok most már arra, hogy inkább magam helyett másokra Why? figyeljek. Miért? Because I'm covered. Azért, mert le vagyok fedve. I don't have to fight for me. Nem kell már magamért küzdenem. I'll let God fight for me. Majd hadd harcoljon Isten értem. I can fight for others. Így én tudok másokért harcolni. I can serve others. I can think of others. Tudok másokat szolgálni, tudok másokra gondolni. And the more self-focused we are, the further on the fringe of the gospel we have become. Minél inkább magunkra koncentrálunk, annál inkább kikerülünk a peremre. And this is why Jesus said, if you want to find your life, lose it. Ezért mondta Jézus, hogy ha meg akarod találni az életedet, akkor hagyd, hogy elvesszen. Lose your life. Hagyd, hogy elvesszen. Trust me with your life, God says. Bízz bennem, mondja Isten, hogy én megtalálom a te This is the életedet. gospel, Ez az evangélium, that God so loved you. hogy Isten annyira szeretett téged, You don't have to fight for yourself anymore. hogy most már többé nem kell magadért küzdened. And though there will be maybe persecution or indifference, or people don't treat you rightly, it doesn't matter because you are loved eternally. És lehet, hogy szembe találod magadat az igazságtalansággal, a nehézségekkel, a közönösséggel, de nem számít, mert Isten annyira szeretett téged. And Paul says there's three reasons that he longed to be with them. Pál azt írja, hogy 3 oka van arra, amiért szeretne velük lenni.
Verse 11, to impart some spiritual gift. A 11-ben látjuk, hogy szeretne lelki ajándékot adni nekik. Now don't think the spiritual gifts of 1 Corinthians or Romans 12, don't think those. De nem a római levél 12. fejezetéből, vagy az 1 Korintusból ismert lelki ajándékokra kell itt gondolni. What Paul's saying is a much more general idea here. He's saying spiritual benefit or blessing. Pál sokkal általánosabban It encompasses all of it. You know? beszél, itt valamiféle áldásról, előnyről, ajándékról beszél, tehát ez mind magába foglalja az összeset. Paul wanted to go to them and encourage them. Pál szeretett volna oda menni közéjük és bátorítani őket. Do you realize that Paul served without needing something in return? Észreveszitek, hogy Pál úgy akart szolgálni, hogy nem várt cserébe mást. And how rare that is today. És ma ez már annyira furcsa. So many people live to get something back in the process. Sokan élnek úgy, hogy az életük folyamán ők is nyerjenek valamit. Even serving God. Még Istent is így So I'll szolgálják. serve God as long as I get recognition. Szolgálom Istent addig, amíg elismerést kapok. Or as long as it makes me feel good. Vagy amíg jó érzéssel tölt el. And so once it doesn't make me feel good, God's not in it anymore. Amikor már nem érzem magam jól benne, hát akkor már nincs neki szüksége But rá. this reveals a fundamental flaw in us. De ez rávilágít erre az alapvető hajlamra bennünk. We have begun to think that it's about us. Hogy elkezdtünk úgy gondolkodni, hogy ez az egész rólunk szól. And the reason I'm saying this at this point is to say, Paul went to places to encourage others. Azért mondom ezt, mert látjuk, hogy Pál azért ment el bizonyos helyekre, hogy az ottaniakat bátorítsa. He knew he would be encouraged as well. Tudta, hogy menet közben ő is bátorodni fog. Paul was not a guru who thought he had all the answers. Hiszen tudta, hogy nem ő a guru, akinél ott van minden válasz. But he didn't serve God with the need to be met by other people. De nem azért szolgálta Istent, hogy majd mások betöltsék az ő szükségleteit. He had received all that he needed from Jesus. Mert ő már mindent, amire szüksége volt, megkapott Jézustól. So he's not challenged by other people. Úgyhogy igazából mások nem okoztak neki kihívást. Another person's success is not intimidating to Paul. Más ember sikere nem félemlítette őt meg. Because he defines success by how God sees him. Mert ő az alapján definiálja a sikert, ahogyan Isten tekint rá. Now notice there in verse 11 as well, he says that you may be established or strengthened. Ugye látjuk azt a 11-es versben, hogy azt mondja, hogy azért megy oda, hogy megerősödjetek, vagy felbátorodjatok. This is like a building. It's a word to use to describe strengthening a building. Ez pontosan azt a képet festít le, mint amikor egy épületet megerősítünk. And again, Paul wanted to see Christians strengthened, that the structure of their lives in Christ would be built up. Szerette volna Pál látni, hogy ezek a keresztények megerősödnek, az életük szerkezete Krisztusra épül fel. And in verse 12 he says that I may be encouraged together with you. In other words, your being strengthened is going to strengthen me. 12-ben azt is írja, hogy én is bátorodjam a hitetek által, tehát a hitük egymást bátorítja. And I hope you're practicing this. Remélem ti is megélitek ezt. It's amazing thing to hear each other's stories of faith. Mert fantasztikus egymás történeteit hallani. It'll encourage you. Bátorít Read stories of faith. Olvassatok különböző emberek hitéről szóló történeteket. Get books that'll encourage your faith. Olvassatok olyan könyveket, amelyek bátorítják a hiteteket. Spend time talking to friends about their faith. Learn. Töltsetek időt azzal, hogy a barátaitokkal egymás hitéről beszéltek. Let us be mutually encouraged by each other's faith. That's the idea. Hagyjuk, hogy egymás hite kölcsönösen bátorítson minket. Végülis ez az alapelképzelés itt. And then finally there in verse 3 he says also that he would have some fruit among them. Also verse 13, excuse me. Igen, tehát a 13. versben végül azt írja, hogy ezek mind jó gyümölcsöt teremjenek. Now obviously the Roman Christians were already fruitful. Tehát természetesen a római keresztények már alapvetően hoztak gyümölcsöket. But remember, the idea of fruitfulness is always in the idea of maturity. De ne feledjük, hogy a gyümölcs termés képe mindig az érettségre utal. And so Paul sees they're fruitful. They're going deep into the things of God.
Tehát Pál azt szeretné, hogyha ők jó sok gyümölcsöt teremnének, mert mélyre ásnának Isten igében. And he says, hey, I want to come and bear fruit among you as well. I want to help you go deeper in the things of God. Tehát azért írja, hogy szeretnék elmenni hozzátok, hogy sok gyümölcsöt teremhessetek, tehát hogy még mélyebbre tudjatok ásni Isten igéjében. I want to strengthen you, to encourage you, to help you go deeper. Szeretnélek bátorítani titeket, megerősíteni titeket, hogy még mélyebbre tudjatok jutni. Verse 14. 14-es vers. I am a debtor both to Greeks and to barbarians, both to wise and to unwise. Adósa vagyok mind a görögöknek és a barbároknak, mind a bölcseknek és a tudatlanoknak. So, as much as is in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. Amennyire rajtam áll, kész vagyok nektek is, akik Rómában vagytok, az evangéliumot hirdetni. A gospel-centered life is willing and eager. Az az élet, amelynek a középpontjában az evangélium áll, hajlandó és szenvedélyes. And Paul says, hey, I'm a debtor. Pál azt mondja, hogy adós vagyok. I've been bought at a price. Áron vétettem meg. And he's not talking money here, you know that. Tudjátok, hogy itt nem a pénzről beszél. That's not the idea of indebtedness. Nem az a fajta adósság, amiről Pál beszél. It's much more drastic than money. Ennél sokkal drasztikusabb. Paul is saying, I owe God my life. Pál azt állítja, hogy Istennek az életemmel tartozom. Ever since he captured me on the road to Damascus. Azóta, amióta megragadott engem a damaszkuszi úton. I owe him everything. Mindennel tartozom neki. I have been saved by his grace. A kegyelme mentett meg. And I'm wanting to live that out in the world. És szeretném ezt megélni a világ felé. And the way that I am going to do that is by making him known. És ezt azáltal szeretném elérni, hogy őt ismertté teszem. Paul was willing to live out his indebtedness to whomever would listen. Pál hajlandó volt megélni azt, hogy ő adós bárki felé, aki hajlandó volt őt meghallgatni. Paul did not owe any Greek or barbarian anything. Semmilyen görögnek vagy barbárnak nem tartozott Pál semmivel. That's not the idea here. Nem erről van itt szó. I owe it to the world. Hogy a világnak tartozom. I owe it to people to go and do great things. Hogy tartozom azzal az embereknek, hogy nagy dolgokat teszek köztük. No. I owe it to God. Nem, Istennek tartozom ezzel. I am indebted to Jesus. Mert Jézus adósa vagyok. He is everything. Mert ő minden. And whoever, Greek, barbarian, wise, unwise, I don't care. És mindegy, hogy ki az, görög, barbár, bölcs vagy tudatlan. If God brings them before me, I'm going to let them know about what Jesus has done for me. Ha Isten az utamba sodorja őket, akkor igenis beszélni fogok nekik arról, hogy Jézus mit tett értem. Paul was willing to live out this debt to whomever would listen. Pál hajlandó volt megélni ezt, hogy ő adós bárki felé, aki hajlandó volt őt meghallgatni. Gospel-centered life is eager and willing. Mert az az élet, amelynek a középpontjában az evangélium áll, szenvedélyes és hajlandó. And I know we can keep hearing this and you can say, okay, but there is more than just the gospel. És persze mondhatod erre azt, hogy de hát az evangéliumnál azért több is van. Well, I mean, there's other things we could be learning as well. Vannak azért más dolgok is, amit megtanulhatunk éppen. I want you to consider something. De azért valamit gondoljatok csak meg. And I'll challenge you to this, to look at the book of Acts. És tényleg ezt bátran hívlak titeket arra, hogy nézzétek meg az apostolok cselekedeteit. The message that Paul preached more than any other message was his own testimony. Pál minden üzenetnél leginkább a saját bizonyságát hirdette. To the Pharisees, a farizeusoknak, governors, a különböző vezetőknek, again, the kings, a királyoknak, to Caesar, a kormányzóknak, a császárnak. He was constantly retelling his own story. Folyamatosan újra meg újra a saját történetét mondta el. Why? Miért? Well, the easy reason is because they asked. Hát a legegyszerűbb válasz az, hogy megkérték őt erre, tehát ez nem túl lelki. What's happening? Why are you here? Mi történik itt? Miért vagy itt? Well, let me tell you. Hát jó, akkor hadd mondjam el. And then he would tell them his story. És elmondta a saját történetét. The reason that he did that, és ezt azért tette, is because he wanted them to see that he had been gripped by the truth of the gospel. Mert szerette volna, hogyha meglátják, hogy őt az evangélium igazsága ragadta meg. Paul, decades after being saved, never moved himself to the fringes.
Pál még évtizedekkel azután, hogy Isten megragadta őt, még azután sem keveredett ki, úgymond a never peremre. lost sight of the fact that he was the one for whom Jesus died. Sosem veszítette szem elől, hogy Jézus ő érte halt meg. He never distanced himself from the fact that he was the one that had sinned but had been forgiven. Sosem hagyta figyelmen kívül azt, hogy ő volt az, aki vétkezett, de aztán akinek Isten megbocsátott. And every bit of his heart was contained in the truth of the gospel. És minden porcikájával Isten igazságában gyökerezett. That God had come down and became one of us to reach all of us. Hogy Isten maga eljött, és egyé lett, közülünk egyé vált, és azért, hogy mindezt, hogy elérjen minket. And Pharisees and kings and Caesars, they didn't need to know eschatology. That wasn't the thing. It was the gospel. És a farizeusoknak, a királyoknak, a császároknak nem volt szüksége arra, hogy ezeket mélységeiben megértsék ezeket a tanokat, hanem csak az evangéliumra. So you and I can say, well, there's the, we got to move forward into the deeper things. És ugye gondolhatod magadban azt, hogy ezek után akkor hadd lépjünk tovább a mélyebb dolgok felé. What's deeper? De mi a mélyebb? Show me something deeper than the fact that the eternal God became one of us, died for us, loves us, lives for us. Mutass nekem annál mélyebbet, hogy az örökkévaló Isten eljött, meghalt értünk, feltámadt, és szeret minket. Look at the book of Acts. Check it out for yourself. Olvassátok végig az apostolok cselekedeteit. Paul was constantly telling his own story Pál folyamatosan a saját történetét of what mesélte. God had done in his life. Hogy Isten mit végzett el a saját How életében. God had saved him. Hogy Isten hogyan mentette meg őt. And I'm saying this to you because look again at verse 15. Isn't it a bit strange that he says this? I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. És nézzük meg újra a 15. verset, vagyis hát abban is írja, hogy amennyire rajtam áll, kész vagyok nektek is, akik Rómában vagytok, az evangéliumot Who is hirdetni. Paul writing to? Kiknek ír akkor Pál? He's writing to the Christians in Rome. A római keresztényeknek. They're already saved. Ők már megtértek. And Paul says, I'm writing to you that I might preach the gospel among you as well. És mégis ezt írja nekik Pál, Look at hogy nektek szeretném hirdetni az evangéliumot. I mean, he didn't put this up on the internet. Tehát nem tette fel ugye az internetre. It wasn't in the newspapers of Rome. Nem jelent meg a római Hey, újságokban. I'm coming and I'm going to preach. Jó, jövök, várjatok, mert majd tanítom nektek az No, igét. guys, he wrote a little letter. There's a group of people over a candle reading this. Nem, ő egy pici és kézzel írott levelet írt egy maroknyi embernek, akik a gyertyafénynél olvasták el. And Paul says, I'm ready to come and preach the gospel to you also. És Pál ezt írja benne, hogy készen állok, hogy menjek és tanítsam nektek az evangéliumot. And this is important because Paul didn't see and too often we see the gospel as only the entryway to heaven and then you move on to the deeper És ez things. fontos, mert sokszor úgy tekintünk az evangéliumra, hogy az a belépő, ugye, aztán majd utána kezdődnek a nagyobb dolgok. Is the gospel simply the ticket in? De tényleg erről szól az evangélium, az a belépő kártyánk? Or do we realize that the gospel is not simply salvation, it is sanctification, it is purification, it is glorification? Vagy pedig megértjük azt, hogy az evangélium nem csak a kegyelem, hanem az a megszentelődésünk része is, és a megdicsőülésünk része is. That you weren't, the message of the gospel isn't just so you can get into heaven. Tehát az evangélium Okay, there's üzenetére nem azért van szükségünk, hogy bejussunk úgymond a mennybe. And I don't think there's an argument that Paul is the greatest theologian of all time. És gondolom kétség nem fér ahhoz, hogy Pál Maybe minden there's an idők argument, but legnagyobb teológusa. Persze lehet, hogy van, aki Not ezt with me. vitatja, de nem én. and yet everything was connected to the gospel. És mégis minden az evangéliumra mutatott vissza. Are you looking to go deeper? Mélyebbre akarsz ásni? Then go deeper into not just a Bible teaching, but the reality of God's love for you. Akkor menjetek mélyebbre, és nem csak egy Biblia tanítás erejéig, hanem nézzétek meg Isten szeretetét felétek. Paul didn't write Christian doctrine so that people would read it and hear about it on Sunday morning. Pál nem azért írta le a kereszténység alapvető igazságait, hogy az emberek meghallgassák egy vasárnap reggel. They didn't understand anything like that back then. Akkor ezeket nem is annyira értették. For him, it was he had been gripped by it, and now he was sharing it with others. Minden arról szólt, hogy Isten megragadta őt, és ezt mindenkinek elmondta. And so, you want to go deep? Let's go deep into the
the love of God revealed in the gospel. Ha mélyebbre szeretnél ásni, akkor nézd meg azt a szeretetet, amelyet Isten az A evangéliumban megmutat. gospel-centered life is a thankful one. Mert az az élet, amelynek a középpontjában It's az a prayerful evangéliumál, life. hálás és It's imádságos, others-centered. másokra figyel, And it's eager to be useful for God. és alig várja, hogy Isten használja őt. And my prayer for us as the gospel goes deeper and as we get back to the center, És az az imádságom, ahogy az evangélium mélyebbre hatol bennünk, és egyre közelebb kerülünk a középponthoz, that we will choose not to play life safe akkor többé már ne az élet biztonságos oldalán próbáljunk megjárni. because we don't have to. Mert nem kell. Because we're in the hands of God. Mert Isten kezében vagyunk. So we don't have to play safe. Tehát már nem kell többé arra törekednünk, hogy mi We can oldjuk be meg. aggressive in the things of God. Mert Isten dolgaiban lehetünk igenis erőteljesebbek. Let what matters matter and forget the rest. Hagyjátok, hogy ami igazán számít, az számítson, a többit meg felejtsétek el. What do we want to be known for? Mit szeretnénk? What Miről do you want to be ismerjenek? known for Miről as a ismerjenek Christian? minket? És te mit szeretnél? Miről ismerjenek téged? How amazing you are as a parent? Hogy mennyire fantasztikus szülő vagy? Will that be your identity? Ez lesz majd, ami az önazonosságodat adja? How faithful you were in your serving? Vagy hogy mennyire hűségesen szolgáltál? Or are you going to be known as the Christian who cares so deeply about political issues? Vagy az a keresztény, aki annyira mélyen ismeri az egész politikát? And everything I've mentioned so far is all good, great stuff. Persze, minden, amit említek, ezek nagyszerű dolgok, fontos dolgok. But ultimately it's fringe stuff. De végső soron mindegyik csak a peremen van. We need to get back to what really matters. Vissza kell másznunk oda, ami tényleg számít. Not everybody will agree with your politics, Nem fog mindenki egyetérteni a politikai nézeteiddel, but every single one of them needs Jesus. de mindegyiküknek szüksége van Jézusra. Not everybody will parent the way you do. Nem mindenki úgy fog gyereket We know nevelni. you're right and everybody else is Tudjuk, hogy figuring úgyis it out. neked van mindig Right? igazad, és a többi úgyse tudja jól. But they all need Jesus. De mindegyiküknek szüksége van Jézusra. Yeah, listen, keep the list going. We could just keep going on and on and on and És on. persze sorolhatnánk Doesn't a matter. listát. What are we going to be known for? De mi az, amiről minket ismerni Forget what fognak? others know us for. What do we want in Ne our azt lives? nézd, hogy másokat miről ismernek, hanem hogy te mit akarsz az életedben. Don't get thrown off. Ne engedd, hogy kirepülj a hintából. Hold on. Kapaszkodj szorosan Hold on to what really matters. ahhoz, ami igazán számít. And it's the gospel. És ez pedig az evangélium. It's the truth that right now you are loved. Ez pedig az az igazság, hogy itt és most szeretve vagy, You are forgiven. és megbocsátottak a bűneid, You are going to heaven. és a mennybe mész. Take any deep Christian doctrine you can think of and it connects to the gospel. If it doesn't, there's a problem with it. Bármelyik keresztény tan vagy alapigazság, hogyha nem kapcsolódik az evangélium, akkor azzal baj van. I'll give you a Evangéliumhoz simple akkor baj van. example. I mentioned end times. De legyen egy egyszerű példa, vegyük a végidőket. How does that connect to the gospel? Hogyan kapcsolódnak a végidők az It's evangéliumhoz? simple. Jesus made a promise. Egyszerűen Jézus megígérte, He always keeps his promises. és ő mindig He betartja said he's coming back. az ígéretét, még pedig azt, hogy visszatér. If he doesn't, Ha nem fog then why would we visszatérni, believe the things that he did? akkor miért hiszünk azoknak a Értitek? dolgoknak, amiket It megtett? all connects to the gospel. Minden az evangéliumhoz vezethető Let's not vissza. forget that. És ezt ne felejtsük el. Be centered in the gospel. Hold on to the gospel. Az evangéliumban gyökerezzetek meg, szorosan öleljétek Let's magatokhoz. pray. Imádkozunk. Father, I thank you for your word. Atyám, köszönöm az igédet. And it's tremendously challenging to us. Annyira nagy kihívás is előttünk az igéd. On the one hand, we know these truths. These are the fundamentals. Mert egyfelől ismerjük ezeket az igazságokat, ez az alap. It's where we began. Itt kezdtük. But Lord, I think what we're needing to learn is it's where we are and it's where we're going. De azt It's is not just where we began. meg kell értenünk, hogy ez az, ahol most is vagyunk, és amerre tartunk, nem csak az, ahol kezdtük. Sanctify us in your truth. Uram, szentelj meg minket az igazságaidban. I pray that your word and by your spirit you would draw us nearer and nearer to Jesus. Imádkozom, hogy az igéd és a szent lelked által minél közelebb kerüljünk Jézushoz. Thank you that today, Lord, we could not only learn of you from your word, but we could be reminded through communion as well that you gave everything for us.
Uram, köszönöm, hogy ma reggel nem csak az igédből tanulhattuk ezt, hanem az úrvacsora is erre emlékeztetett, hogy te mindent odaadtál értünk. We give you thanks, Lord. Hálát adunk neked And ezért. Lord, for any who don't know you, I pray that they would be jealous, Lord, to know you. És Uram, imádkozom, hogy bárki, aki nem ismer még téged, az igenis legyen ott a vágy a szívében, hogy megismerjen. We thank you for the cross. Köszönjük a keresztet. And we have life today because of Jesus. És hogy életünk lehet Jézusért. In Jesus' name, Jézus nevében. amen. Amen. God bless you. Isten áldjon If benneteket. you need prayer, there'll be people up here to pray with you. Ha szeretnétek imádkozni, I am- akkor leszünk itt elől. I have to leave immediately. Today is the 3rd anniversary of our G11 church. Most azonnal mennem kell az alkalom után, mert a So, 11. kerületi I'm going to gyülekezet go greet harmadik them and make it back for 3rd service. évfordulója van, úgyhogy So- elmegyek, üdvözlöm őket, és utána rohanok So vissza a harmadik forgive my alkalomra rudeness, ide. but ciao. Úgyhogy bocsássatok meg, de én most Tithe leléptem. boxes are on the side. Give however God leads you Oldalt to. vannak People az here to pray with you. adakozó dobozok, adjatok, hogyha Isten így vezet titeket.